volt egy katona a hóban, a Doni áttörésnél, és utána, hogyha még ott életben is maradt a szembejövő millió katonáknak a lövésétől, vagy a katyusának az ugatásán keresztül, akkor a tisztjeik, a század parancsnokaik statárium volt érvényben, hogy lőjék a gyalati visszafelé, menekül. És ebben is megtalálható az, ebben a versben, amit talán többen hallották Vihar Bélának, a Sikovics Imrének írt, egy katona megy a hóban. Kérdem az zenét. Vangelisnek az új világ. Kiáltása mérik hozzá, és hozzátok szólok a fergetek és a hó messzeségében. 17 nap és 17 éjszaka. Láttok-e még nekem? Én megjelentem. Kicsi pont vagyok. Hölgetekben, a létéért küzdöm, rám ismertek. Én vagyok az egykori fivér, a férjetek, a távolváltó test, távolba képelő testvér, a katonától, a hátizsákkal, derékszíjjal eltávozott. A hóban, a havasok óceánján, 17 nap és 17 éjszaka jöttünk visszafelé, futva, bolyongva, menekülve. 17 nap és 17 éjszaka. Őrülten hullott a hó, fújt a szél, és visított a szél. Haza akartunk jutni, hogy pillantásokban megfürödjünk még egyszer. 17 nap és 17 éjszaka vonzoltuk magunkat. Lassan megfogyatkoztunk. Az éjség, a reménytelenség és a fagy. 17 éjszaka, 17 nap és 17 éjszaka, és még egyszer annyi. Társaim lassan elsodlottak. Már csak egyedül voltam. Az antarktiszi magánygyűrűjében. Zsák csomóban burkolózva. Lábaim küzdöttek. Jobb, bal, és jobb, és bal. 17 nap és 17 éjszaka. 10-szer 17 nap és 17 éjszaka. 1000 kilométer utat laktam össze. 1000 kilométer.
10 lépésekből. Az elsőt anyámért, aki játszott vele, aki dalolt nekem, amikor alkonyatkor féltem. És a karjába emelt, hogyha elfáradtam. 10 lépés az üszkösödő lábaimért, hogy hazám lövét egyszer meglássam. És az otthonom, a hűséggel várt, az otthonom küszöbe. Rám ismerteket. Én vagyok a katona, aki 17 nap és 17 éjszaka bolyogott. A fiú, a testvér, a férjetek. És egy ablakot keresett, ahol bezökkennék. Hogy megjöttem. És akkor nyissatok ajtót. És ültessetek csendesen az asztalhoz, mert fáradt. Aztán beszélt az én ágyamhoz. Könyves volt, könyveimet őrző polcomhoz, amit a béna ujjaimmal megsimogatnék. És ha mégsem rátok hagyom emlékeimet, és teljesületlen vágyaimat, és a teljesülteket. Fúj a szél, súgok a kertet, vajon hazudolat. Vagy évszázadokról évszázadok, megyek, csak megyek, a katonok a hóban. Ajtok még mozdul, süllyedünk, kiáltunk, de már nem vele, csak a szél. Oh, yeah.